Gyere, kicsikén, visszük a holminkat. Szia, Andrés! Nézd csak, hozunk mindent. Számítógép, iskolatáska, jogacuc, fellépőruha a gyereknek. Úgyhogy van itt minden, reggelente elég sok holmit pakolunk össze, de gondolom ezzel minden család így van. A reggeli gyors készülődés után autóba ültünk és elindultunk az iskolába. A város egy külső város részéről, Szentkirályról tartunk a város felé. Sok család teszi meg reggelente ugyanezt az utat. Vannak, akik 10-12 kilométerről is járnak dolgozni, iskolába, óvodába. Elsőként a vonat okoz fennakadást. A vasúti átjárónál sokat várunk. Indexelek, bocsánat, ha belehajolok a képbe, és várom, hogy kiengedjenek az autósok, de ahogy látják, kedves közlekedési szakértőnk, köszönöm, meg fogom köszönni, így néz csak ilyenkor mindig intek, megköszönöm, vagy felszólítom, hogy engedjen el engem, és hát gyakorlatilag kicsorgok. Aztán néhány körforgalom, jelzőlámpával felszerelt kereszteződés, kamionok, buszok és rengeteg autó mindenhol. Nagyon sötét van reggelente, de a közvilágítást korán lekapcsolják. Szinte örülünk, hogy alig járnak biciklivel, bár a Rumi úton ez bizony nem is veszélytelen vállalkozás. És most bizony jön a mentő, úgyhogy ilyenkor nagyon-nagyon le kell húzódni. Szerencsére van helye, hogy el tudjon menni, de hát eléggé durván kanyarodt. Aztán csak elérünk az iskoláig. Mindenki igyekszik az intézmények előtt megállni, de nem a lustaság miatt, hanem mert máshol távolabb sincs több parkolóhely. A szakemberek szerint lámpák összehangolása, a kölcsönös udvariasság vagy a tömegközlekedés észszerűbb fejlesztése lehetne a megoldás. Jövő héten Szombathely Ma magazinunkban újra foglalkozunk a témával.